Köszöntöm Önöket! Az XVTV Hírtükör című műsorát látják. Nézzük az elmúlt hét legfontosabb eseményeit. Modern látvány várja augusztus közepétől a vásárcsarnokkal szembeni téren áthaladókat. Göncz Árpád mű színpadra átdolgozva, a kerületben debütál a Mérleg című dráma. Mozgásfejlesztés olimpikon felügyelete alatt idén is elindította kori táborát Engi Klára. Folytatódik a kerületi kisterek fejlesztése. A vásárcsarnokkal szembeni terület rekonstrukciója már a harmadik ütemnél jár. A vásárcsarnokkal szembeni területen 2019-ben indult el a térfejlesztés. A töredezett járdák, a kiszáradt növények és a letűnt korokat idéző köztéri bútorok helyére megújult burkolat, magaságyások és új növények kerültek. Jelenleg a harmadik, egyben utolsó üteméhez érkezett a térrekonstrukciója. Ennek keretében a buszmegálló környezete, a cukrászda és a biobolt előtti terület, valamint az éttermet körülölelő járdaszakasz is modern, élhető külsőt kap. A mögöttünk levő terület teljes egészében megújul, ugye ez a harmadik fázis, a harmadik üteme lesz ennek a felújítás folyamatnak, amit most be fogunk fejezni. Várhatóan augusztus közepére legkésőbb át fogjuk adni a területet, a teljesen új térburkolat lesz, megújul a zöld felület, a magaságyások egy picivel bővülnek, és természetesen a minőségük, a növények minősége is jelentősen fog nőni. A munkaideje alatt új gyalogos forgalmi renddel találkozhatnak az erre közlekedők. Míg korábban a panelok és az üzletek között több ponton is átjárhattak a Száraznád és a Páskomliget utca között, a felújítás során pont a gyalogosok biztonsága érdekében elkerítésre került a munkaterület. A területen azon kívül, hogy a zöld terület megújul és új térburkolat, de sokkal kulturáltabb, mint a mostani, ugye hasonlóan az előző két ütemhez, parkolási anomáliák is meg fognak oldódni valamennyire, parkoló helyek továbbra is lesznek a területen, de úgy, hogy a gyalogos forgalmat kevésbé akadályozza, mint a múltban. Nagyon reméljük, hogy az itt lakók és a vásárcsarnok látogatói és itt az itteni üzletek látogatói örömüket fogják élni ebben az új felújított, vadonati szép új közterületben. Ahogy Vékás Sándor önkormányzati képviselő említette, a bontási munkálatok, illetve a burkolatcsere várhatóan augusztus közepére fejeződik be. A növények telepítése október közepére tolódik ki, ez az időszak kedvez majd leginkább az ültetésnek. Az építkezéssel járó esetleges kellemetlenségek miatt a lakosság türelmét és elnézését kéri az önkormányzat. Eddig csak helyet adott más színházak produkcióinak, ezúttal azonban már az első perctől aktív közreműködője is egy színdarabnak a Csokonai Nonprofit Kft. Javában zajlanak már Göncz Árpád Mérleg című drámájának előkészületei. Az augusztusi bemutató olvasópróbáján jártunk. Nagy, ám annál szebb fába vágta a fejszéjét a többek között a kerületi kulturális életért is felelős Csokonai Nonprofit Kft. Egy független színházi társulattal, a Terminal Workhouse-zal közösen viszi színpadra Göncz Árpád Mérleg című drámáját. A könyv színpadi átirata már elkészült, megvan a rendező és a színészek is, már az olvasópróbák zajlanak, amit hamarosan próbák, majd augusztus 3-án a bemutató követ majd. A Csokonai Nonprofit Kft. Felkért egy független színházi társulatot arra, hogy egy olyan művészeti produktumot hozzon létre, amiben ők adják meg azt, hogy mi maga a megrendelés. Tehát mi kaptunk egy felkérést arra, hogy Göncz Árpád egyik drámáját állítsuk színpadra. Ez egy nagyon nagy büszkeségünk és nagyon nagy vállalásunk. Az alapsztori az, hogy idén született Göncz Árpád 100 éve. És tekintettel arra, hogy országszerte igen nagy ünnepségekkel emlékeznek volt köztársasági elnökünkre, így mi is úgy gondoltuk, hogy a Csokonai beszáll ebbe az ünnepségsorozatba, és kifejezetten úgy akartuk, hogy egy saját önálló produkcióval debütáljunk.
Mi megnéztük, mint független színházi csoport, hogy melyik az a dráma, amihez nekünk közünk lehet. És ez pedig Göncz Árpád mérleg című drámájára esett ez a döntés, és azért, mert ugyan a mi színházi csoportunk mindig azzal foglalkozik, hogy a mi generációnk, azaz ez a 30 és 40 év közötti generáció milyen helyzetben van, illetve hogy milyen hatások érhetnek minket a mai magyar társadalomban. Ebben a mérleg című előadásban pontosan benne van, hogy a menni vagy maradni. Tehát mi vagyunk az a generáció, akiknek van még lehetősége arról dönteni, hogy elutazunk-e, elmegyünk-e, vagy maradunk. Melyik nagyobb bátorság? Elindulni, vagy itt maradni? Mind a kettő egy küzdés, mind a kettő egy gyávaság lehet, mint ahogy ez az előadásban benne is van, és mind a kettő egy bátorság is lehet. És azért nem mi szerepelünk benne úgy, mint az eddigi előadásainkban, mert igazából ez egyfajta tükörképe a mi döntési lehetőségünknek. Itt két emberről beszélünk, aki szerepel ebben az előadásban, egy régi szerelmes pár, akik arról beszélgetnek, hogy az egyikük elment, a másik pedig maradt. És ebben mi a bátorság, mi a gyávaság, illetve mikkel kell szembenézni, amikor az ember ilyen döntéseket meghoz. Nyilván ebben benne van az is, hogy itt hagyjuk azokat, akiket szeretünk, itt hagyjuk azt, ami a mi emlékeink, a rossz és jó. Kérdés, hogy itt hagyjuk-e őket, vagy magunkkal visszük-e, és hogy vannak-e új lehetőségek odakint, vagy sem. Nagy a felelősség, ami a koprodukcióban megvalósuló színdarab készítőit illeti, hiszen egyfelől finoman és értő módon kell Göncz Árpád mérleg című drámájához nyúlniuk, másfelől magának az írónak és volt köztársasági elnöknek szentelt évprogram sorozatához is méltó darabban járulhatnak csak hozzá. Itt egy nagyon komoly művészeti vállalás fog történni, mind Göncz Árpád, mint a művészek Zsótér Sándor, Varga Mária, mint pedig maga a téma, amivel foglalkozunk. A mi részünkről ez azért nagyon nagy bevállalás, hiszen ez egy iszonyatosan felelősségteljes dolog. Tehát rajtunk áll vagy bukik, hogy milyen sikerre viszi ez az előadás. Illetve a mostani politikai és kulturpolitikai helyzetben ténylegesen nem tudjuk, hogy mi az, amire tényleges igény van, és mi az, ami behívja a közönséget. De én azt gondolom, hogy Göncz Árpád, a művészek neve, illetve az a téma, amivel foglalkozunk, ami a szerelem, és ami a itt, vagy itt maradás, vagy elmenés, ez mind egy olyan felkiáltójeles téma, ami érdekelheti a közönséget. Mind az idősebb generációt, mind pedig a fiatalokat, minket. Göncz Árpád mérleg című drámáját augusztustól játsszák a Csokonai Művelődés és Rendezvényházban. Jegyek már elővételben is válthatók. Sajátos nevelési igényű gyermekek támogatására írt ki pályázatot a 15. kerületi polgármesteri hivatal. A támogatás igénylésére augusztus 4-éig van lehetőség. Sajátos nevelési igényű gyermekek támogatására írt ki pályázatot a 15. kerületi polgármesteri hivatal. A pályázat célja az olyan sajátos nevelési igényű 3 és 23 év közötti gyermekek és fiatalok támogatása, akik különleges gondozást, nevelést, oktatást, fejlesztést igényelnek. A támogatás a Szakértői és Rehabilitációs Bizottság véleményében javasolt különleges gondozás keretében történő ellátás biztosítását, kiegészítését, bővítését célzó fejlesztő foglalkozások terápiák költségére fordítható. Az érvényes pályázat feltételei a polgármesteri hivatal honlapján érhetők el, onnan tölthető le a pályázat benyújtásához szükséges adatlap is. Bővebb felvilágosítás telefonon is kérhető a hivatal népjóléti és intézményfelügyeleti főosztályán. A támogatás augusztus 4-éig pályázható. Nem lehet elég korán kezdeni, gyerekek vették birtokba a stúdiónkat. Mozgásfejlesztés olimpikon felügyelete alatt idén is elindította kori táborát Engi Klára. Mélyrepülés után feltámadás, felemás szezon zárt a Grosics e-sport csapata. Gyerekek vették birtokba a 15. kerületi tévéstúdióját. A fiatalok kipróbálhatták magukat hírolvasóként és interjút is készítettek egymással. Lássuk, hogy sikerültek az első próbálkozások. Itt a nyár és ezzel együtt a táborok ideje is. A kerületben is számtalan nyári tábor közül válogathatnak a kisdiákok és szüleik.
A napokban pedig az XVTV stúdiója is táborhelyszíné vált, ugyanis az Állítsuk meg az időt tábor résztvevői látogattak el hozzánk. A gyerekek megismerkedhettek a tévé működésével, kipróbálhatták magukat bemondóként, operatőrként vagy éppen adást lebonyolítóként is, és még rögtönzött riportműsort is készíthettek. Az egyik a legizgalmasabb eszköz a sugógép volt. Igazi híradós bemondóként ülhettek be a stúdióba, miközben a kamerák mögött is táborozó társaik álltak. Köszönöm Önöket! Az XVTV Hírtükön című műsorát látják. Nézzük az elmúlt hét legfontosabb eseményeket. Majd következhetett a riportműsor. A gyerekek egymást kérdezhették a stúdióban, és ki is használták ezt a lehetőséget. Jó reggelt kívánok! Jó reggelt! Köszöntöm a mai műsorban! Azért az leszögezhető, hogy a fiatalok sokkal kevésbé jöttek zavarba a kamera látványától, mint általában a felnőttek. És még egy váratlan technikai hiba sem zökkentette ki őket. Tisztelt nézőink, problémai okok miatt szünetelünk. A táborozók tehát egy izgalmas, élménydús délelőttön lehettek túl itt az XVTV stúdiójában, hogy ki szeretne majd egyszer riporter lenni közülük, azt még nem lehet tudni. De a látogatás végén persze mindenki azt mondta, hogy ő riporter lesz, ha nagy lesz. A csapon, hogy Állítsuk meg az időt tábor, azért szuper, mert sokat csavarunk és benne vagyunk a tévébe. Jövőre is jönnek. Sziasztok! A Csokonai Nonprofit Kft. További táborairól a Csokonai honlapjáról, illetve az iskolákban, óvodákban, közösségi házakban kihelyezett tájékoztatókból szerezhetnek további információkat. Igaz, sok tábor már lezajlott, vagy éppen, mint láthattuk, most zajlik, de augusztusra még mindig lehet helyeket találni. Az önkormányzat támogatásával megvalósul a táborokban, Bernece Barátiban és Balatonvilágoson is folyamatosan váltják egymást az iskolai turnusok. Balatonvilágoson elkezdődött már korábban egyébként a nyári táboroztatás, ott egy pici változás történt most, abból a szempontból, hogy nem kell strandbelépőt fizetni a gyerekeknek, hiszen az önkormányzat kifizeti minden gyerek után a strandbelépőt. Július 5-től egészen a szezon végéig, úgyhogy ezzel sem kell a szülőknek számolni, mint ahogy azzal sem kell ugye a nyári táborainkban, hogy szállásdíjat fizessenek a gyerekek, tehát a gyerekek csak azt a tábori költséget fizetik, amit az étkezésért fizetnek, amit egyébként évközben is fizetnek. Tehát ha valaki ingyenesen étkezik évközben az iskolában, akkor ő értelemszerűen a nyári táborban is ingyenesen étkezik. A Cabán és a Konyfa iskolába pedig a hagyományos napközis táborba tudnak elmenni a kerületi gyerekek, mely szintén ingyenes. Az önkormányzat pedig itt is biztosítja a kedvezményes étkezést a gyerekek számára. Bibliai tanítások köré épülő hittantábort szervezett a Rákospalotai Evangélikus Egyházközség. Az egyhetes napközbeni elfoglaltságot kínáló táborban Noé bárkájának történetével ismerkedhettek meg a gyerekek. Semmiféle hitéleti előképzettséget vagy tanulmányt nem igényelt az a hittantábor, amit a Rákospalotai Evangélikus Egyházközség szervezett az iskolai szünidő hasznos eltörtésére. A főúti nagytemplom közösségi termében bölcsödéstől felső tagozatos diákig, azaz korosztályra való tekintet nélkül bárkit szívesen láttak, gyülekezeten belülről és azon kívülről is. Úristen azt mondta neki, hogy építs bárkát, és szedjél össze az egész világról állatok. Hányosával gyűjtötték össze? Kettesével. Ez az első ilyen hittantáborunk itt a Rákospalota Evangélikus Nagytemplomnak az udvarában. Reggel 9 órakor kezdjük egy rövid kis áhítattal, egy kis elcsendesedéssel, énekel, és utána pedig különböző foglalkozások vannak. Ezen a héten a Noé bárkája a téma, és így próbálunk, igyekszünk, mivel vannak nagyon kicsik, fél évesek, és vannak már lekonfirmált hittanosaim is, ezért próbálunk így a kicsiktől az egészen nagyokig is ennek a szellemében és meséjében élni ezen a héten. Szerinted hány méter hosszú lehetett Noé bárkája? Tippel? Menjünk egyesek. Vártuk a gyülekezeti tagokat, illetve a gyülekezetnek az ifjúságát, a legkisebbjeit, illetve a legkisebbeknek a barátait vártuk ide, mindenkit, aki kedvet kapott ehhez a kis héthez.
egészen a legkisebbektől vagyunk, az egy évesektől, egészen a 12-13 évesekig, de mindenki meg tudja itt találni, minden korosztálynak próbálunk programot szervezni, programot úgy alakítani, hogy minden korosztály jól tudja magát érezni, egészen 13-14 éves korig. Aki bibliai ismeretek nélkül érkezett, az sem érezhette magát hátrányban a többiekhez képest, hiszen a hittantábor célja ezúttal nem a már megszerzett ismeretek ismétlése vagy bővítése volt, hanem a bibliai történetek és tanítások könnyed és főleg játékos megismerése. Ha a hétvégére a gyerekek bárkát nem is építettek, Noé történetét Isten parancsától az özönvíz utánig most már egészen biztosan a legapróbb részletekig ismerik. Nem csupán a kori tudás csiszolása, hanem úgy általában a mozgásfejlesztés a célja Engi Klára jégtáncos olimpikon gyerektáborának. Az ügyességi játékokkal tűzdelt foglalkozások észrevétlen, ám annál hatásosabb tréningnek bizonyulnak. A jégkorcsolyázás az egyik legsokoldalúbb készséget igénylő sport, ráadásul fejleszti az izomerőt, az állóképességet, az egyensúlyérzéket és kifejezetten segít a helyes testtartás kialakításában is. Engi Klára olimpikon évtizedek óta foglalkozik gyerekekkel, edzéseket vezet és mozgásfejlesztő kori tábort is szervez, így ha van valaki, aki tapasztalatból beszél, akkor az ő. De mindig azt mondom, hogy ez mindig az, ehhez még a térlátás is hozzátartozik, az egyéb olyan koordinációs gyakorlatok, amiket mi próbálunk úgy összeállítani a tábor, illetve az év során, hogy a gyerekeknek ebből abszolút előnye legyen. De ezt mindig hozzáteszünk, hogy egy hét tábor, vagy mondjuk egy-két alkalom, az nem elegendő ehhez. Természetesen minimum egy évet járni kell. Ez attól függetlenül, hogy valaki ügyesebb, tehetségesebb, vagy kevésbé, mert mindegyiknek a maga szintjén fejleszti, és mindenkinek szüksége van arra. Nagyon keveset mozognak a gyerekek, nagyon kevés az olyan irányított mozgásfajta, vagy mozgásforma, amit kontrollálnak, tehát egy bizonyos terv mentén halad a dolog. Mi ezek vagyunk, és ezért is javasoljuk, hogy jöjjenek a gyerekek. A korcsolyázás éppen összetettségéből fakadóan az egészségmegőrzés egyik olyan kulcstényezőjének megőrzésében segít, amit ha elhanyagol az ember, idősebb korban szinte kivétel nélkül benyújtja a számlát. Ez pedig a helyes testtartás. Hivatástudatom, kötelességtudatom azt gondolom, hogy az egészséges gyermek lehet egészséges felnőtt. A mozgás koordináció, a ritmus érzék szerintem roppant fontos az életben. Egy hanyagtartás rendkívül hátrányt tud okozni a gyereknek. Az, hogy tartjuk a törzsizmat, a hátizmat, ne legyen a gerinc annyira megterhelve, vagy ne legyenek a lábak annyira megterhelve, hogyha a középső részünket, a törzsünket tartjuk, akkor ez már egy előny, hát nem, akkor nem lesznek olyan betegesek mondjuk 20-30 éves korukra. Most már több mint 20 éve foglalkozom csak gyerekekkel. A versenysporttól egy kicsit távolabb kerültem, látom, tudom, tisztában vagyok vele, de azt látni kell, hogy itt sokkal nagyobb feladatom van, mint ott. Engi Klára kori tábora tehát legalább annyira szól az egészségmegőrzésről, mint magáról a korcsolyázásról. És bár igaz, hogy némi korcsolyatudás, mondjuk így feltétele a táborban való részvételnek, körülbelül 5 éves kortól bátran el lehet kezdeni az ismerkedést, amiből jó esetben akár egy életre szóló szerelem is születhet. Több nyári napközis táborban is tártkarokkal várja a Csodavár Budapest Árvavár utcai központja a gyerekeket. A foglalkozás sorozat eheti egyben első táborában a logopédiai és az alapkészségek fejlesztésére helyezték a hangsúlyt. Egymást érik a napközbeni elfoglaltságot, napközi felügyeletet kínáló táborok szerte a kerületben. A tábort szervező intézmények profiltól függően annyiféle programot kínálnak, ahányan csak vannak. A Csodavár Budapest a különleges figyelmet és fejlesztést igénylő gyerekeknek kínál tematikus táborokat a szünidő alatt. Ezen a héten van az első táborunk, ez logopédiai tábor, tehát itt ilyen beszéddel foglalkoznak a kollégák és egyéb készségekkel, az a neve, hogy varázshang. Vannak gyerekek, akik jól beszélnek, vannak, akik kevésbé jól, van, aki egyáltalán nem, és ez egy ilyen jó kis közösségben egymástól is tanulnak. És így a szerdai napon már azt látom, hogy tényleg így a barátságok is kezdenek szövődni, úgyhogy az is jó, illetve fejlesztéseket kapnak délelőtt is és délután is, ez az első. Minden tevékenység, amit itt csinálunk, viszonylag
célzott. Tehát a kis motorokkal is nem csak öncélúan motoroznak, olyan is van, de van, amikor pályákon, szerkesztett pályákon haladnak, a rollerrel, a motorral, azért, hogy minél jobban tudják a motoros készségeiket is fejleszteni. Vannak finom mozgásos feladatok, amik a kis ujjacskáikkal, a kezeikkel dolgoznak, illetve hát most dominánsabb az, amit a beszéddel, illetve a hanggal, azon belül is vannak fújó gyakorlatok, van, tehát a buborékfújástól elkezdve a festékfújáson át, hát nagyon összetett, és ezek így komplexen mind hatnak a kis gondolkodásukra is a gyerekeknek. A tábor alatti fejlesztő foglalkozások arra is kiválóan alkalmasak, hogy felkeltsék irántuk a gyerekek kíváncsiságát. Fontos szempont ugyanis, hogy a gyakorlatok otthon is élvezettel végezhetők legyenek, ráadásul úgy, hogy elegendő legyen hozzá a szülői felügyelet. Minden nap a kollégák beszámolnak a szülőknek arról, hogy mit csináltak, és olyan feladatokat mutatnak meg, illetve olyan tevékenységeket, amik simán elvégezhetők otthon is, de gyakorlatilag a szülők ebből tudnak tanulni és tudják továbbvinni, vagy a gyerekek mondják el, hogy mit csináltak, és szeretnék még otthon is gyakorolni. A Csodavár Budapest első nyári tábora ma, pénteken véget is ért, ám hamarosan indulnak a következők. A július 25-i héten debütáló művészetterápiás foglalkozás inkább a felsősöknek szól, az augusztusban újrázó kutyás táborba pedig minden korosztályt szívesen látnak és várnak. Új kiállítás nyílt a Palota Galériában. Csütörtök óta Heski Iván, a két világháború közötti egyik legjelentősebb akvarelfestő alkotásaiból összeállított tárlat várja a látogatókat. Heski Iván akvarelfestő eddig nem látott munkáit tekinthetik meg az érdeklődők a Palota Galériában. A képek egy magángyűjtemény darabjai, ezért korábban nem találkozhatott velük a nagy közönség. Érdemes tehát Rákospalotára utaznia a műkedvelőknek. Heski Iván neve nyilván nem tartozik a magyar festőművészet történetének legismertebb nevei közé, és valóban rászorul a bemutatásra, a magyarázatra. Ugyanakkor egy kiváló mesterről van szó, aki a két világháború közötti időszakban tevékenykedett, és az akvareljeiben országosan elismert mester volt, állami vízfestménydíjat nyert, sőt azok közé, a művészek közé tartozott, akik a Velencei Biennálén is kiállíthatták a munkáikat. Az akvarelfestés, bár több ezer éves múltra tekint vissza, fénykorát a 19.-20. Században élte. A kortárs alkotók körében mára mondhatni háttérbe szorult a többi műfajjal szemben. Tudjuk jól, hogy az akvarel nem az a műfaj, amivel a leginkább lehet bemutatkozni, amivel legjobban lehet virítani, hogy így mondjam ezzel a csúnya kifejezéssel. Ez egy nagyon csendes műfaj, egy intim műfaj, egy kamara műfaj, amely igazából a festészet és a grafika köztes területe, és azt tudnám róla mondani, és talán ez a legfontosabb tudnivaló, hogy soha nem az a lényeg, hogy mit ábrázol ez a bizonyos vízfestmény, hanem az a lényeg, hogy az ábrázolt témán keresztül meg lehessen ragadni a fénynek a működését. Tehát mindig van egyfajta fluidum ezekben a képekben. Heski akvareljei egészen különlegesek egyébként, tehát jóformán avantgárd akvarellekről van szó. Heski Iván életének jelentős részét Tatán töltötte. Képeihez gyakran merített ihletet közvetlen környezetéből, ezért gyakran feltűnik munkáin az akkori tó és vár. A kiállítást a hónap utolsó napjáig tekinthetik meg az érdeklődők. A kulturális irányváltás vagy finom hangolás első hónapjaiban mindjárt két többnapos szabadtéri rendezvénysorozatnak is otthont adott a 15. kerület. Messze még ugyan a nyár vége, ám az első tapasztalatok azt mutatják, nem volt hiába való a koncepcióváltás. Nincs könnyű helyzetben, aki a fesztivál szezon közepén kínál azoknál szerényebb szabadtéri rendezvényt, kivéve, ha egészen más közönségnek és egészen más műfajban teszi azt. A 15. kerület kulturális programkínálata idén sok szempontból eltér a korábbi években megszokottól, hogy a szemléletmódváltás meghozza-e a várt sikert, rövidesen kiderül, az eddigi tapasztalatok minden esetre bíztatóak. Ezt az idei esztendőt mindenféleképpen kísérleti esztendőnek kell tekintenünk. Az első fél év tapasztalata után fogjuk megtervezni a következő fél évet, illetve a 23-as esztendőt.
Bátran mondhatjuk ezt egy fesztivál sorozatnak, hiszen hogyha belegondolunk, hogy áprilisban már a Budapesti Tavaszi Fesztivál is beköltözött a 15. kerületbe, körülbelül 20 programmal vettünk részt az esemény sorozatban. Utána az újpalotai napokkal debütáltunk, utána az újpalotai szabadtéri játékokkal, tehát egy hosszú folyamat látszódik, olyan időszakot tervezünk, hogy az itt lakó közel 80 ezer ember mindig találjon megfelelő programot magának. A műsorpolitikát pedig úgy változtattuk meg, hogy érdemes legyen esetleg belsőbb budapesti kerületekből is ellátogatni ide a 15. kerületbe. Én úgy gondolom, hogy mindenféleképpen emeltünk a kulturális színvonalon. Én, amikor ott voltam a programokon, akkor szóba is elegyedtem látogatókkal, és például az újpalotai napok alkalmával többen mondták, hogy nagyon tetszett a zenekarok összeállítása, és hogy nagyon várják már a jövő évi programot. Messze még az év vége, bőven lesz még idén kisebb és nagyobb szabású kerületi rendezvény egyaránt. Mindenki ízlésének természetesen nem lehet megfelelni, de a már javában zajló és folyamatosan vizsgázó kulturális koncepcióváltás nem csak más irányt, de magasabb színvonalat is ígér. Bibliai feltámadással került el a kiesés elől menekülést a Grosics Alapítvány e-sport szakosztálya, amely mindenképpen könnyebb folytatásban bízik. Viszontagságos szezon zárt a Grosics Alapítvány e-sport csapata a Hungarian Pro Clubs League első osztályában. Ez nagyban annak köszönhető, hogy az utolsó pillanatban az egyik játékosuk visszavonult, míg egy másik eligazolt. A szezon elején kieső helyen is tanyázott a csapat, majd nagy nehezen sikerült felvennie a ritmust, és remek feltámadást bemutatva végül a 8. helyen zárt. Ez a kettő játékos, az meghatározó játékos volt a csapatnak, és ez így most furán hangzik, hogy hát jó, kettő elment, ott maradt még 9 ugyanúgy, aki ott van. Igen, de az a két ember az sokat számít egy ilyen begyakorolt történetbe. És ugye ők nem voltak, elmentek, és meg kellett ezt oldani valahogy, és nem sikerült megoldanunk, ezt ki kell sajnos mondani, hogy az első 4 fordulóban ezt nagyon nem sikerült megoldanunk, és nem találtuk a saját játékunkat, nem nagyon tudtuk, hogy mit kéne játszani. Igazság szerint jöttek a meccsek, folyamatosan kikaptunk tényleg, tehát hogy így nem nagyon sikerült úgy, ahogy ezt terveztük. És akkor ugye a 4. forduló után lehetett igazolni, és hát ezt a Ricsivel mind a ketten éreztük, hogy ennek így nem lesz jó vége, ha így marad, valamit kell tenni. Csak egy kicsit átszerveztük a dolgokat, jöttek új játékosok, és akkor az a, ugye, tényleg az, hát így, hogy mondjam, erre csak az a baj, csak csúlyán tudnám mondani, ezért inkább másképp próbálom megfogalmazni, de hogy mindenki beletette azt, amit kell, maradjunk annyiba, amikor érezte, hogy baj van. Baj pedig volt, hiszen az utolsó helyen állva megcsapta a gárdát a kiesés szele, ami vitákat is szült, de ezeken sikerült felülkerekedni, így a hajrában már nem kellett aggódni a bennmaradás miatt. 3-5-2-ben játszottunk alapból, utána átálltunk az egyéb körülmények miatt, ugye 4-1-2-1-2-re, teljesen szokatlan volt ez a felállás, vagyis nem, a hazudok nem volt teljesen szokatlan, de azért nem sűrű játszottunk ebben a felállásban, tehát ezáltal nyilván nem az gyakoroltuk sokat, átálltunk, meg kellett tanulni. Na most a bajnokság előtt másfél hét volt erre, egy hét, hát ez nyilván nem úgy fog működni, hogy egyik napra a másikra betanuljuk ezt a felállást, és igazság éreztük, tehát hogy elteltek a fordulók, és éreztük, hogy nem támadunk, nem vagyunk veszélyesek, hogy egy kis döntetlen a legjobb, amit elérhetünk, mert védekezni azt nagyon tudtunk, mert egyfajtában védekeznünk kellett, de támadni az ilyen teljesen találomra támadtunk, tudott, tehát hogy nem éreztük azt, hogy rendben vannak a dolgok, és akkor a 4. forduló után, amikor sikerült minőségben olyan játékosokat hozni, akár a védelembe, akár középre, hogy jók, akkor ugye akkor elkezdtünk, leültünk, hát ez hülye hangzik, tehát hogy megbeszéltük, tulajdonképpen inkább így mondom, hogy egy edzés után ott maradtunk, megbeszéltük, hogy ez így nem mehet tovább, megbeszéltük, megoldottuk, csináltuk, tehát hogy ez nagyjából így nézett ki, és onnantól kezdve, amikor megbeszéltük, hogy nincs sírás, nincs nyavajgás, tényleg
bele kell tenni azt, amit bele kell tenni. Ha kell, ha nincs kedved jönni, akkor is jönni kell, ha nincs kedved, nem tudom, a másikhoz, akkor is ott kell lenni, és tényleg ezt mindenki megértett, tehát ez a fontos. A folytatásban pedig az lesz a fontos, hogy ha már összeállt a csapat, akkor majd az ősszel kezdődő következő idényben ne kelljen újrakezdeni az építkezést, hanem lehetőleg a játékos keret gerincét megtartva onnan tudják folytatni, ahol a legutóbbi idény végén abba hagyták. És akkor reményeik szerint ismét a mezőny első felében végezhetnek. Jövő hét közepéig tart a rövid, lélegzetvételnyi szünet, aztán újból visszatér a kánikula. Addig sem lesz azonban rossz idő. A hétvégén időnként egy-egy rövid zápor zavarhatja meg az egyébként napos, kellemesen meleg időt, de így is megközelítheti a 30 fokot a legmelegebb órákban a hőmérséklet. A jövő hét első napjaiban az ország legnagyobb részén több órára kisüt a nap, egy-egy záporra, esetleg zivatarra elsősorban északon és északkeleten számíthatunk, ugyanakkor mindkét nap élénk, erős lesz a szél. Hétfőn 22-27, kedden 24-29 fokos maximumokra van kilátás. Hírtükör című műsorunk ismétlését siketek és nagyot hallók számára kedden feliratozva sugározzuk. Köszönjük megtisztelő figyelmüket, jövő héten ismét várjuk Önöket. Viszontlátásra!